A Tel-Halaf kultúra szobrászatában a nem humanoid, vagyis állatokat ábrázoló kis plasztikák és díszítő elemek megjelennek. A legjelentősebb nem emberi ábrázolások főként a kerámia tárgyakhoz, például edényekhez és kisméretű szobrokhoz kapcsolódnak. A halaf kultúra festett kerámiáin gyakoriak a stilizált állatmotívumok, illetve előfordulnak olyan kerámiafedők, amelyeket állatokkal díszítettek. Az állatmotívum jelentés idézőjelesen értsétek. A szoborszerű ábrázolások között megtalálhatóak például kutyát vagy más ragadozót mintázó fedők. Egyes kerámiaedények fedelén kisméretű, ülő vagy figyelő állatfigurák, kutya, róka, ragadozó jelennek meg, amelyek gyakran szimbolikus védelmi funkciót tölthetnek be. Állatmotívumok a pecsétnyomókon. A halaf kultúra pecsétnyomóin is találhatóak állatalakok, bár ezek általában erősen stilizáltak és geometrikusak. Nem plasztikus szobrok formájában jelentek meg. Kerámia díszítés. A kerámiákon festett vagy plastikusan kiemelt állatmotívumok, például madarak, szarvasfélék, kecskék is előfordulnak. Ezek azonban inkább síkban ábrázol díszítőelemek, nem önálló szobrok. Szoborábrázolás. Főként ragadozókat és stilizált állatokat ábrázolnak. Az állatábrázolás nem felismerhető. Teljesen elvonatkoztatott. A régészek számára értelmezhetetlen. Összességében tehát a Tel-Halaf kultúra nem humanoid szoborábrázolásai főként funkcionális tárgyakhoz, például edényfedő, kapcsolódó és vagy kis állatfigurák, illetve kerámia díszítések formájában ismertek, amelyek a korszak művészetében természeti környezet és a mindennapi élet fontos szerepét tükrözik. Értelmezés. Ez volt a hivatalos narratíva. Érdekes, hogy a szobrok nem nyilvánosak és nem is kutathatók. Pedig sok ezer szobrot találtak. De a régészeket és vezetőiket megrémítette ezek a szobrok, úgy fogalmazva, hogy nem értelmezhető. Az állatfigura szó elég tág értelmű. A képeket nézzétek meg, és magatok döntsetek, mit jelent a ragadozó és vagy állatfigura. A szobrok kinézetéről csak pletykák és mendemondák vannak. Ezek alapján próbáltam képeket megalkotni. A lángoló fejű humanoidok, vagy a négylábú macska fejű lény, szárnyas macska, kétfarkú lények, ember, aki fém vagy cserepekkel fedett, és van szárnyai, vagy a szárnyas egér, aminek nyakánál csápok vannak. Nekem nem szokványos ragadozók. A lények többsége hibrid. Macska és gyík hibridre emlékeztet. A lángoló fejű lények meg nem is érthetőek. Az már nagyon távol van az értelmezési és megértési sémáktól. De rendszeres, hogy az állatok hátán egy másik lény törzse van, vagy a fejükön több kisebb fej van kinőve. Elég érdekes, de szerintem a művész csak azt ábrázolta, amit látott. Egy biztos, a Tel-Halaf kultúra lakói közvetlen kapcsolatban voltak az istenekkel, és ezeket az isteneket ábrázolták szobraikban. Én úgy gondolom, hogy ezek az istenek nem erről a világról származtak. Nekünk teljesen idegen és ismeretlen. És ez olyan erős hatással volt az ott élő emberekre, hogy ábrázolások 5-6 ezer évnél később a sumér és babilon ábrázolásokban még felelhetőek. Példának a babiloni fali kerámiákon ábrázolt lényekre, vagy a kis és közepes méretű szobrokra gondolok. Úgy gondolom, hogy az ördög, meduza, griff és egyéb ókori lények történetei is ezekről a lényekről szólnak. Csak persze az idő folyamán történetek kerekedtek belőlük. Kaptak neveket,
felruházták őket emberi és vagy isteni tulajdonságokkal. A forrás innen származik. Az érdekes párhuzam, hogy a Tel Halaf kultúra és az ubaid kultúra egy időben létezett, egymástól nem is távol. Egyik északon, a másik délen, a Mezopotámia fennsíkon. Egyiket a gyík kinézetű lények látogatták meg. A másikat meg valami teljesen más lénycsoport, akiket az emberek Istennek hittek, és szobrokat készítettek róluk. Majd a vallás fő alanyai lettek. Megteremtve a vallást, az egyházat, a hitet. Ezek az úgynevezett ragadozó élőlények nem adtak tudást a Tel Halaf társadalomnak. Nem emelték fel őket. Nem így, mint az ubaid társadalmat. Ez a kettőség végig megmarad észak és dél között. A történetet tovább folytatjuk, és egyre izgalmasabb lesz. Köszönöm figyelmeteket, sziasztok!